Téged is leszólítottak már az utcán, hogy vegyél féláron AirPods Pro-t? Ha igen, akkor pontosan tudod, hogy miért készül ez a videó, hiszen ezek az utcajárusok általában hamisítványt melegítenének rád, amit azért tudunk ennyire jól, mert hogy ránk melegítettek egy hamisítványt, csak mi ezt direkt akartuk is, hiszen amikor tavaly Shenzhenben jártunk, akkor az elektronikai bazárban 40 yuanért sikerült vegyünk egy hamisított AirPods Pro-t, ami hát némi alkulozás után állt meg ezen a 40 yuanon, de egyébként 1800 forintot képvisel, ezen még keresett ott a kereskedő is, szóval gondolhatod, hogy az előállítási költsége mennyi lehet. Na most miután ez egy hamisított AirPods Pro, ezért tökre érdekes megnézni, hogy miben tér el az eredetitől, illetve mi az az 5 jel, amit meg kell nézzel akkor, ami alapján el tudod dönteni, hogy az, amit próbálnak neked kínálgatni a gyári árnál jóval olcsóbban, az igazi vagy hamis. Első pontunk a csomagolás. Ami az első és legfontosabb dolog, az a matricázás. Ugye az van, hogyha itt megnézitek, akkor mind a két dobozon, amit itt mutatok, van matrica. Ez az eredeti AirPods, ezen 2 darab matrica van egymás mellett, és egyenesen van felragasztva, még a hamisítványon ugye 1 darab matrica van így, ahogy jön, úgy puffan alapon felragasztva, szóval ez már árulkodó lehet, de hadd mondjam el azt is, hogy például az újabb AirPodsokon, mint amilyen ez is, ezen már matrica sincsen, hanem a dobozra van nyomtatva minden, szóval, hogy ha matrica van rajta, az már önmagában gyanús, ha pedig ferdén is van felrakva, akkor kapásból az. A szöveg vastagság és a színek is eltérnek. Ugye, hogyha itt megnézitek a hátulján, akkor ugye itt vannak a specifikációs adatok, meg a elnevezések, és az Apple-nél általában a termékneve mindig ki van vastagítva, ugye látszik, hogy ez ennél a hamisított verziónál nem történt meg. Illetve fontos még a feliratok tartalma is, ugyanis az Apple-nél minden csomagoláson föl van tüntetve az Apple-nek a címe, és fel van tüntetve az európai disztribútornak is a címe, ami valahol rajta lesz a dobozon, itt ebben az esetben ugye itt van, míg ugye a hamisított csomagoláson ilyen jellegű felirat, ilyen jellegű extra információ nincsen. Van még árulkodó jel, ha kibontod a csomagolást, mind a kettőnél, akkor azt lehet látni, hogy az eredetinél tökéletesen illeszkedik a belső betét a doboz belső keretéhez, még a kamunál ugye az van, hogy hát ez egy kisebbre sikerült ezt összevágni, és ha ezeket is megemeled, akkor az a szitu a következő, hogy a kamunál ez, a belső betét, ez egy tejfölös pohár műanyag, még az Apple eredeti termékénél ez is papírból van, méghozzá egy jó kemény papírból, és más, hogy csomagolják magukat a hortokokat is, hát ugye egy ilyen zsugorfóliában szokott lenni a kamunál, még az Apple-nek a saját gyártmányánál hát láthatóan egy sokkal kulturáltabb csomagolásban rejlenek a hortokok. Na a hortok. Hát a különbség, amit látni fogsz, hogyha felnyitod a dobozt és kiveszed a terméket, az a feliratokban keresendő. Ugye a bal kezemben van egy eredeti Apple termék, a jobb kezemben pedig a hamisítvány, és ugye megnézitek a feliratokat, akkor látjátok, hogy nem sikerült eltalálni sem a betű méretet, sem pedig a szóközöket és a sortávot sem, szóval, hogy ez egy ilyen hevenyészettebb felirat, és nem is azzal a betűtípussal van, mint amit az Apple egyébként használ, ez a San Francisco betűtípus, hanem ez csak egy utánzat. Ez a felirat egyébként egy idővel le fog kopni, bár ezt ugye amikor rápróbálják rámelegíteni a terméket az utcán, akkor nem fog észrevenni. Azt viszont észre fogod venni, hogy a párosító gombnak a minősége az nagyon gyenge. Egyrészt, hogyha itt húzgálod az ujjadat, akkor fogod érezni, hogy recés a széle és kicsit kiáll, másrészt pedig lötyög a helyén, tehát hogy nincs olyan pontosan belerakva, mint egy eredeti Apple terméken. Amit még meg tudsz nézni, az az USB portnak a kialakítása. A hamis terméken ugyanis, hogyha most belenézünk, akkor azt látjátok, hogy az USB port hátulján, tehát ott bent, ilyen sárgás árnyalatú az a műanyag lap, ami ott van, még az Apple termékeknél ez jóval fehérebb. De nyilván ugye hát ez akkor főleg szembeötlő, hogyha egymás mellé rakod a kettőt, így direkt napfényben vagy nem direkt napfényben ez nem biztos, hogy feltűnik elsőre. Ami viszont mindenképpen egy jó teszt, hogy ennek a terméknek ugye megszéfesnek kéne lennie, vagyis rá kéne tudjon tapadnia, vagy egy iPhone hátuljára, vagy egy bármilyen megszéfes cuccnak a hátuljára, márpedig ez ugyan csítöltést fölvesz, de megszéfes töltőre nem tapad rá, meg is mutatom. Itt van például egy Oki töltő, ez ugye csitöltős, és fel is veszi a töltést a termék, de ha elengedem, akkor bizony leesik róla, és nem csak, hogy erre a nagy tepsire föl kéne tapadjon, hanem az Apple Watch töltőre is fel kéne tudjon tapadjon, márpedig ugye ez nem történik meg. Ha volt már AirPodsod, akkor nagyjából tudod, hogy milyennek kéne lenni a nyitási érzetnek. Ha ez a tok tető
hogy a zsanér kicsit lötyög, akkor már gyanakodhatsz, az Apple ugyanis kényesen ügyel ennek a minőségére és a tartóságára. A fülhallgatók. Amit érdemes észrevenni, hogy a hamisítványok gyakran nem mérethelyesek, vagyis néhány milliméterrel általában hosszabbak vagy vaskosabbak, mint az eredeti Apple fülesek. A másik, ami sokszor szembeötlő, az az, hogy ugye itt kéne legyenek infravörös érzékelők a fülesnek a felső részén, de ezek egy hamisítvány esetén, mint amit most is láttok, ez sima fekete festék, és nincs mögöttük semmiféle szenzor. A harmadik dolog pedig az, hogy ennek a érzékelő gombnak, a megnyomható gombnak sokkal rosszabb a nyomásérzése és a nyomás hangja, mint az eredeti Apple terméknél. Ezt így normál esetben nem érzed, de ha füledbe teszed és ott próbálgatod, akkor érezni, hogy ez egy ilyen üres valami, és egyáltalán nem olyan jó a minősége, mint az eredetinek. A szoftver. Hát ugye az egy ilyen teljesen standard dolog, hogy amikor első párosítás van, akkor kinyitod a fedelet, akkor fel kell ugorjon az iPhone-on egy megfelelő ablak, de itt ugye már is látszik, hogy probléma van, mert ugye azt írja, hogy nem az ön AirPods Pro-ja, már pedig egy új terméknél nem ennek kéne megjelennie, sőt van olyan eset is, amikor azt írja, hogy ez itt csak egy Bluetooth eszköz, még csak AirPods Pro-ként sem azonosítja. Ha mégis azt mondod, hogy szeretnél kapcsolódni hozzá, és megnyomod a kapcsolódás gombot, akkor ugye azt kéri a felület, hogy nyomd hosszan ezt a párosító gombot, ami ugye a hamis AirPods hátulján van. Most az eredeti Apple AirPods nem kéri ilyet, hogy te nyomjad a gombot, hanem automatikusan megtörténik a csatlakozás. Másik árulkodó jel, hogy ha kiveszed a fülhallgatókat a tokból, akkor az eredeti AirPods Pro mind a két fülhallgatónak külön-külön mutatja a töltöttségét, míg ugye a hamisnál csak a toknak és a fülhallgatóknak közösen mutat egy töltöttségi értéket, nem csak itt a csatlakozási folyamatnál, hanem azon a widgeten is, amit egyébként később fogsz tudni használni. Árulkodó jel lehet az is, hogyha a hangbeállításokba bemész, akkor a térbeli hangzást csak bekapcsolni tudod, meg kikapcsolni, és nincsen lehetőséged arra, hogy további opciókat válasszál, márpedig az eredeti AirPods Pro-nál van ilyen lehetőséged is. A csomagolás kapcsán van még egy elég egyértelmű és fontos dolog, ugye van ezeknek a termékeknek szériaszámuk, amit itt láttok, és ennek a szériaszámnak meg kéne egyezni azzal, ami a füles tokjába van belegravírozva ide föntre, ami már ugye ebbe az esetben se egyezik meg, és ennek a kettőnek még meg kéne egyeznie azzal is, amit maga az iPhone mutat akkor, sorozatszám néven van ugye a magyar menüben, amikor ugye belemész a terméknek az információja közé, és ebben az esetben egyébként az, ami a fülesbe van gravírozva, az megegyezik azzal, ami ugye a telefonon jelentkezik meg, de nem egyezik meg azzal, ami a dobozra van nyomtatva. 5. pont. Írtószarul szól. De hát mit várhatnánk egy 1000 forintos terméktől? Szóval, hogyha beteszed a füledbe és azt érzed, hogy ez nem méltó az Apple hangminőségéhez, akkor az nem Apple. Illetve, amiben még, ha nagyon akarod, még le tudod méregetni, hogy ez tényleg hamis, az az, hogy berakod a füledbe, felhívsz valakit, és megkérdezed azt a valakit, akit felhívtál, hogy halt téged, valószínűleg azt fogja mondani, hogy szörnyen, és akkor az is egy jó bizonyíték arra, hogy ez nem egy eredeti AirPods. Na most a kis tanulságokat vonjunk le a dologból. Egyrészt az, hogy ezt legyártják Kínába kb. 1000 forintért, és utána itt Európában rápróbálják melegíteni a 20-szorosáért, az egy elég nagy árrés. Ugyanakkor viszont ha azt nézzük, hogy 1000 forintért mit kapsz, hogyha mégiscsak Kínába veszed meg, vagy 1800-ért ugye mi esetünkben, akkor 1800 forintos árához képest egy kifejezetten jó termékről beszélhetünk, hiszen még zajszűrés is van benne, bár nyilván közel nem olyan minőségű, mint az Apple eredeti megoldása, de bele tudták tenni a csitöltőt is, ugye van benne valami chip, ami miatt ugye ezt felismeri. Itt azért ez egy elég közismert dolog, hogy az ilyen-olyan lopott iPhone-ok és Apple eszközök nagy része egy ponton Shenzhenben köt ki, ahol kiszedik belőlük a mindenféle azonosítókat és a megfelelő hardveres és szoftveres elemeket, aminek segítségével, tehát ugye reprodukálni lehet egy ilyen sokkal olcsóbb valamit, ami magát AirPods-nak adja ki, szóval, hogy nem véletlenül, hogy ezt meg tudják oldani, de a legfontosabb, amit mindenképpen mondanánk, hogy a utcajárustól ne vegyél ilyen random Apple termékeket, mert nem véletlenül olcsóbb az annyival, mint amennyivel kínálja, és ő még így is keres rajta 19 000 forintot. Ennyi fért ebbe a videóba, de van egy nagyon részletes írásunk is a Mobil Arénán, amiben lépésről lépésre nagyon alaposan összefoglalja a Virág Dani nektek, hogy mik azok a paraméterek, mik azok az apróságok, amikre még
fel lehet figyelni akkor, amikor valaki egy ilyen terméket kínál nektek eladásra. És hát ugye sajnos azt kell mondjam, hogy ez nem csak az utcai közlekedésed során fog szembe jönni ez a lehetőség, hanem vannak bizonyos online internetes hirdetések, akár a Facebook Marketplace-en, akár egyéb helyeken, sőt olyanról is tudunk, hogy hivatalos boltból ment ki hamisított AirPods, amit ugye előzetesen sokkal nehezebben tudsz láthatóan megítélni, tehát én azt mondom nektek, hogy ezekkel tényleg legyetek nagyon óvatosak, és ha mégiscsak kiderül, hogy hamis terméket vettél, akkor pedig próbáld meg minél hamarabb megoldani ezt a dolgot, akár azzal, hogy jogorvoslat hoz, illetve feljelentéshez folyamodsz egy bizonyos ponton. Szóval a helyzet az, hogy ez egy nagyon létező dolog, és igazából, amikor mi kint jártunk Shenzhenbe és elmentünk az elektronikai bazárba, akkor azt kell mondjam nektek, hogy szerintem tonnaszám álltak ezek a típusú headsetek abban a bolt rengetegben, ami azt jelenti, hogy a világ minden pontjára el tudják ezeket juttatni, és a világ minden pontján ezt nagyon sokan ki is használják, és jóhiszemű felhasználókat és vásárlókat károsítanak meg. Úgyhogy remélem, hogy ez a videó segített abban, hogy megítélhessél egy eladásra kínált AirPods kapcsán, hogy az mennyire eredeti, de egyébként pedig, hogyha már megvetted, akkor ugye nyilván le tudod kérdezni a széria számát az Apple oldaláról is, és legkésőbb ott ki fog derülni, hogy nem stimmel. Nálunk azért voltak egyéb árulkodó jelek is, például az, hogy volt egy Lightning kábel is a dobozban, amit hát nyilván egy Type-C-s headsethez már nem csomagolnak, tehát azért van egy csomó olyan apróság, ami még feltűnhet, de mindenképpen az a lényeg, hogy legyetek óvatosak. Köszönöm szépen, ha megnézted ezt a videót, ha azt érzed, hogy hasznos volt és még nem vagy feliratkozva, akkor itt az óriási lehetőség, hogy ezt pótold, ha pedig már feliratkozott állapotban nézed meg ezt az anyagot is, akkor nagyon szépen köszönöm a kitüntető figyelmedet, tartsd meg jó szokásodat, és találkozunk nagyon hamarosan egy másik videóban. Sziasztok!